Nagyon göröngyös az út, úgyhogy nagyon lassítanom kell. Most éppen Nyíregyház egyik szegregált telepén vagyunk, a keleti lakótelepen. Itt nincs aszfalt, és esős idő után pedig saras, pocsolyás az egész út. Álmaikhoz rengeteg apró lépés vezet, tehát nem egyik napról a másikra megy. Menjünk, sziasztok! Megyek. Magyarul. Ő a nagymamánk volt, már meghalt, az anyukánknak az anyukája. Úgy hitták a cigányos nevén, hogy Borinka. A Réka nagymamája és az én nagymamám is volt. Ő a Szájévnél dolgozott, takarítónő volt. És a nagypapa? Hát ő is ott dolgozott. A Szájévról azt kell tudni, hogy nagyon régen nagyon sok cigánynak adott munkát, és segédmunkásként dolgoztak ott az asszonyok. De az volt egy gyár, aki... Építőipari vállalat igen. volt. Emlékszem, hogy ha a telepen született egy kisbaba, mindenki idehozta nagyanyámhoz. Igen. És hogy masszírozzát, és minden újszülött baba itt kötött ki, és emlékszem, megfogta a kicsi babákat, 3-szor megköpködte, és így a mellkasukat így Igen. De azt szokták mondani a gyerekeknek, hogyha mondjuk úgy, mint a Réka tanulnak, akkor bármi lehet? Vagy ezt így, hogy szokták nekik a Rékát bemutatni? Példaképként, vagy sikerként? Hát én mindig mondom Tibikének, hogy nézze meg, mert ők teljesen unokatestvérek vagyunk, de az a Réka családja már, ők teljesen mind iskolák. Én nekem csak 8 általánosom van. Már nálunk a családban, már az egész családban a legkitanultabbak a Réka családja. Teljesen másképp nőtt fel, mint mi. Hogy közel lakunk egymás mellett. Ők inkább más fajtán. Ezzel a teleppel szemben, ahol most autószalon van, ott volt régen a Titel utca, és mi gyerekek oda születtünk, de hogy elég hamar kihozott édesapám bennünket, mert ez volt a célja, hogy mi hamarabb kikerüljünk a telepről, és úgy költöztünk a Józsavárosba, ahol voltatok is nálunk. És hova jártál suliba? Hogy alakult az iskolai karriered? Én általános iskolába ide jártam, a Józsavárosi általános iskolába, amit tudni kell, hogy nagyon nem szerettem iskolába járni. Rossz élmények mi az? Nagyon rossz élményeim vannak. Például első osztályban volt egy tanítónéni, és ez nagyon beleégett az agyamba, tehát mai napig tisztán emlékszem a tanárnéni arcára, meg ahogy viselkedett, tehát úgy emlékszem, az első padba ültem, és csak úgy hirtelen odajött, és szó szerint a padomról lesöpört minden tankönyvet, és felborította az asztalt. És én sírtam, mert igazából nem tudtam, hogy miért csinálja ezt, vagy miért csinálta ezt. És ez olyan rossz érzés volt. Utána később jött az, hogy cigányozás, és igazából nem értettem, hogy miért mondják nekem azt, hogy cigány. És úgy nagyon vártam, hogy vége legyen, már elvégezzem a 8 általános, befejezzem, és azt mondtam, soha többet iskola közelébe nem megyek. És hogy tudtál megbirkózni ezekkel a negatív dolgokkal? Hogy alakult a te belső világod? Nagyon rosszul. Otthon ezt nem mondtam el. Soha. Igen, és ugye elvégeztem a 8 általános iskolát, és be kellett adni valahova a jelentkezési lapot, mert ugye tanköteles voltam, és hallottam, hogy van egy középiskola Nyíregyházán, ahol tömegével cigányok járnak, és én úgy gondoltam, hogy odaadom be. És én olyan jól éreztem magam ott. És az milyen szakmára ott elvégeztem egy vendéglátós szakmát, gyors étkeztetési eladót,
és ott annyi sikerélményért, tehát jók voltak a tanulmányi eredményeim. Azt hiszem, 3 éves volt, sikeresen el is végeztem, és utána volt egy nagyon jó barátnőm, aki nem roma származású, és akkor mondta, hogy Réka, nekem muszáj tovább mennem tanulni, mert egyébként nem kapom az árvaságit tovább, és hogy ő gimnáziumba gondolkozott, de egyedül nem akar menni, és hogy nem kísérni, mert mondom, persze, hogy elkísérlek. És akkor szintén itt a Józsavárosba, egy középiskolába beiratkoztunk. Nagyon tetszett, hogy olyan érdekes dolgokat tanulunk. És nagyon jó tanáraim voltak. Elmondhatom, hogy talán Zolinak köszönhetem, hogy végigcsináltam a 4 évet, mert hogy mint a Pompom meséjébe. Tehát minden este 6:30 ott várt a suli előtt. Mert a férjed? A férjem, Zoli, igen. Akkor leérettségiztél? Leérettségiztem, nagyon jó eredménnyel, és utána pedig főiskolára egy 2 éves gyógypedagógiai asszisztens. Nagyon tetszett, pszichológiát, pedagógiát tanultam. És akkor éreztem rá arra, hogy mennyire jó tanulni, és mennyire érdekes dolgokat tanul az ember. Utána még elvégeztem egy gyermek és ifjúsági felügyelő szakmát, meg még kisebb ilyen rövid idejű képzésekre jártam. Egyébként mai napig járok különböző képzésekre. És nekem azért fontos, hogy Réka ezt a dolgot csinálja, és úgy látom, hogy elég eredményesen, mert úgy látom, ebbe kiteljesedik ő. Megtalálja azt a dolgot szerintem, amit egész életében keresett. Azt mondod, hogy Réka, akkor mi jut eszedbe róla? Réka? Hát jó háziasszony, jó feleség, és munkamániás. Munkamániás, és nagyon jó főz, ami lényeges nekem, hogy nagyon jó főz. És tényleg maradt azért ő, megmaradt ő azért cigányasszonynak. Egy kicsit mesélj már a női, férfi szerepekről a ti családotokban, hogyan oszlik ez meg nálatok? A konyha az enyém, főzés, sütés, mosogatás, házi munka, takarítás, mosás, vasalás, minden. Én így nőttem fel, én ezt láttam a szüleimtől. Nekem ez természetes volt, ez, hogy kiszolgálom a férjemet, ez olyan természetes volt, mivel ezt láttam. Tehát édesanyám például le se feküdt addig, még a férje, tehát édesapám haza nem jött a munkából, és ő buszsofőr volt, tehát volt, mikor éjfélkor jött haza. És ő megvárta, és elérakta az ételt, és megvárta, míg édesapám lefekszik, majd csak utána feküdt le ő is. Tehát ez olyan természetes volt, azt hittük, hogy ez a világ rendje, nekünk is így kell működnünk. De igazából az öcsénkkel is ugyanígy bántunk, tehát őt is kiszolgáltuk gyerekként. Csirkefarhátos lecsót főzünk, 2 ok miatt is. Egy, hamar kész van, zaktatós és nagyon finom. Másik dolog meg, hogy nekem a gyerekkoromat idézi elő. Ugye a farhát az egy nagyon olcsón kapható húsféle, és most egy kicsit felturbósítjuk egy kis csirke mellel is. Közben megjöttek a lányok is. Mi az, amire most készültök nagyon a csapatoddal? Holnapi nap lesz az Éjjel soká Regina című előadás. Szomolyai cigányasszonyok játsszák ezt a színházdarabot, egyébként amatőr színészek, és van egy olyan lehetőség, hogy most itt Nyíregyházán, és ennek az előkészületi munkája már körülbelül 2 hete zajlik, és holnap lesz az esemény, és most a csajokkal átbeszéljük, hogy kinek mi lesz a feladata. Mint tudjátok, holnap Brüsszelbe várjuk az Éjjel soká Regina című előadást, és mi szervezzük elő. Nagyon fontos, hogy profi mód helytálljunk. Színdarabról azt kell tudni, hogy Szomolyán élő roma cigányasszonyok játsszák. 1 órás az előadás, ami 6 órakor kezdődik holnap, de viszont maga az egész program az este 9-ig tart. Tehát holnap reggeltől este 9-ig talpon kell lennünk.
Ja, nekem egy kérdés, ugye már rendeltél ebédet, hogy nem tudom, most ott a konyhán fognak adni előeszköztárnyat? Igen, azt már lerendeztem. Tehát az ebéd az le van rendezve, fél egykor hozzák. És akkor hogy jött a 21. századi Roma Nők Egyesülete ötlete egyáltalán? Mert ugye azt is te vezeted és találtad ki. Igen. Nagyon kedves kolléganőm, barátnőm, és anyám is, mert mondhatom ezt is, mert idősebb jóval tőlem, Julika. Tehát vele nagyon sok programon vettünk részt, és őt már 15 éve ismerem, tehát mikor még a Roma Nemzetiségi Önkormányzatban dolgoztam, tehát igazából akkor ismertem meg, és folyamatosan tartottuk a kapcsolatot, és akkor úgy leültünk beszélgetni, és azt mondtuk 2016. januárjában, hogy na jó, valamit kezdeni kellene. Tehát nem mások mondják már meg, hogy milyen programot csináljunk, hanem nekünk már van tapasztalatunk. Tehát mindenki rendelkezik már legalább 10 éves szakmai múlttal, szociális területen, ráadásul romákkal foglalkozott mindenki. Csináljunk egy egyesületet. Nekem cigány származású volt a férjem, és ezért is gondoltuk úgy Rékával ezelőtt egy jó pár évvel, hogy egyesületet alakítunk. És mikor ez sikerült, hát én nagyon örültem neki, hogy tényleg tudunk a közösségért és a cigány gyermekekért tenni valamit. Adok neked is egyet. Guszában lesz holnap színház. Busz fog indulni innen, tehát innen visszük. Cigányasszonyok ezek az asszonyok játszanak benne. Igen? Igen. Este 6-tól kezdődik, de mi már 4 órakor itt leszünk a nagy busszal, és összeszedünk, mert egy páran jelezték, hogy jönni akarnak, és haza is szállítunk. Esetleg érdekele? Majd odaadom a lányok. Szerintem nagyon pozitívum, hogy ő egy dinamikus személyiség, és szintén nagyon fontos az is, hogy tehát azért így a roma fiataloknak így próbál segíteni. 2 éve folyamatosan van nyertes pályázatunk, és folyamatosan járunk különböző településekre, valamint itt Nyíregyházán is visszük a programokat, mert szükség van a közösségépítő programokra. Számomra ez, hogy 21. századi Roma Nők Egyesülete, így először ezt meghallottam, nekem egyszerre így a modernitás, meg mégiscsak a hagyomány is az eszembe jutott. De lehet, hogy ez csak az én agyamban állt össze ez a kettő, de van-e valami ilyen utatok, hogy ezt a kettőt így együtt vigyétek? Mindenképp azt akartam, hogy a roma nők ez így benne legyen. De közben azt is akartuk hangsúlyozni, hogy érezhető legyen már az, hogy valami újítás, valami reformot szeretnénk. És akkor jött az, hogy oké, legyen 21. századi Roma Nők Egyesülete. És így jött. És valóban ez a célunk, hogy a roma kultúra és hagyományok megőrzése, de viszont a reformáció, ez nagyon fontos. Mert én úgy gondolom, hogy vannak olyan részei a kultúránknak, amit nyugodtan el lehet felejteni. Mert hátrányt okoz a nőknek. Mire gondolsz például? Mi azt gondoljuk, hogy attól függetlenül, hogyha egy roma nőnek már gyereke van, férje van, családot alapított, az nem azt jelenti, hogy otthon kell ülni. Igen, ha úgy érzi, hogy ő tanulni akar, akkor menjen el, tanuljon tovább, vagy például az otthoni házi munka nem feltétlenül, tehát segítsen be a férfi az otthoni teendőbe. Mert, mint tudjuk, a család feje a férfi, de a nyaka a nő. És a nyak nélkül nem mozog a fej. Ajki anyám élet, táj betyár élet. Ajke, mivel vagyok, adósné, ékedésej. Ejde megadom az adóságot, ha meghalok a se, de bár.